asszony nincs. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe?
Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe?
Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz.
felséged a szíved. Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged a szíved? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged a szíved? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged a szíved? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged a szíved? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged a szíved? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged a szíved? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged a szíved? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged a szíved? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged a szíved? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek
akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát?
mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De ezt hiszik is, asszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri? De csak fotóval. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De
mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De Sisi kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit még irigyelni fogok. Kicsodát? A férfit, akinek a felesége lesz. Hogy jut ilyesmi felséged eszébe? Mostanában gyakran gondolok erre. De Sisi kisasszony nincs itt. De még mennyire, hogy itt van? Igen? Nem ismeri őt? De csak fotóban. Hogy tetszik önnek? Sehogy, jelentéktelen. De maga igen nézi. Nem hittem, hogy valakit